Gyerekkora óta küzdött a fogaival, és egy vele született ínybetegséggel Esztergomi Zsuzsa. De mindjárt látni fogják, ma már bátran mosolyog. A budapesti könyvelőnek másfél éve kellett dönteni arról, hogy mit tegyen a rohamosan romló fogazatával. Fájni fájt, tehát állandóan gyullat volt az ínyem, elkezdtek kimozgosodni a fogaim, és sajnos öröklött hajlam is. Én ebbe beleestem. Úgyhogy kénytelenek voltunk kihúzogatni szépen sorba. Zsuzsa a rákövetkező időben gyakori vendég volt ebben a váróteremben. Összesen 12 helyen végeztek implantációs fogbeültetést, amit tömören fogalmazva azt jelenti, egy-egy titánból készült mesterséges foggyökeret ültettek a hiányzó fog helyére, amire természetesen utána fogat is építettek. Egy-egy ilyen műtét, hát attól függ, hogy milyen komplikáció jön, 3-5 órán keresztül tarthat. És addig végig ott kell ülni. Én már sokszor sajnáltam a doktor urat, meg az asszisztensek még mindig küzdenek. Mennyivel más az életminősége így? Nem fájnak. De hogy mindez hogyan néz ki a gyakorlatban, Zsuzsa szakorvosa dr. Horváth László mutatja meg nekünk. Neki már 2 évtizede felkeltették az érdeklődését a mesterséges foggyökerek, amelyek Skandináviából indultak világhódító útjukra. Egy svéd orvos jött rá ugyanis arra, hogy az eredeti foggyökér helyére beültetett titán képes összenőni a csontszövettel, mellékhatások nélkül. Mint egy polcot föl lehet csavarozni, meg le lehet csavarozni? Onnantól így van. Onnantól fogva, hogy az implantátum már a helyére került és becsontosodott, berögzült. Onnantól fogva ez egy szerelési munka. Azt szoktam mondani, hogy legózás szinte. Egy minimális idegentest érzést nyújt, nem úgy, mint a kivehető fogpotlások. Mindig azt szoktam mondani a pácienseknek, amikor ugye dilemmázunk, hogy kivehető vagy implantátum, hogy körülbelül úgy képzelje el rágóképesség és komfortérzést, mint hogyha a biciklit és az autót hasonlítaná. A legegyszerűbb autóval is sokkal komfortosabban és jobban fog közlekedni, mint a legszuperebb biciklivel. Hogy mennyire strapabíró a fogimplantátum, az a használójának a hozzáállásától, étkezési szokásaitól is függ természetesen. Egy anekdóta szerint egyébként az első implantátumot 1965-ben bizonyos Gösta Larsson svéd taxisofőrnek ültették be, aki 2006-ban bekövetkezett haláláig, azaz 41 éven keresztül viselte.